aljas vagy, látom, egy üvegbort kibontok, figyelj. Lehet, hogy nem vagy gyenge, de ha a szíved a száll a penge, attól nem érzed magad jobban. Ha a kocsitban bomba robban, tudom én, erős vagy persze, de ha a fejedben ott van a fejsze, vagy a fegyver csövébe nézel, ott már semmire nem mit nézel, és hiába vagy gazdag, ha az égie leszavaznak, a kocka el van vetve, de meg a föld alá temetve, ott már hiába van ügyvéd, aki a törvényektől megvéd. Itt senki se golyó álló, itt azt szakad a fénylő álló. A haláludás végén, a túlvilági tévén, majd rólad szólnak a hírek. Veled van tele a sajtó, aki a pokolra kíván jutni, annak balra a második ajtó. De ha a Szentpéter-szigetekre már, de valami fizet van az útja önnek, a Mennyország turist a legjobb szolgáltatást nyújtja. És lehet, hogy nem vagy gyáva, és a végén te maradsz állva, de mire jó úgy ez az élet, hogyha futnod kell, amíg él, és hiába vagy bátor, mint egy római gladiátor, aki keményebb, mint a szikla, mégis lehet, hogy elég egy szikla a gyújtó zsinór végén, és a túlvilági tévén majd rólad szólnak a hírek. Veled van tele a sajtó, aki a pokolra kíván jutni, annak balra a második ajtó. De ha a Szentpéter-szigetekre már, de van fizetve az útja önnek, a Mennyország turist a legjobb szolgáltatást nyújtja. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak, melyik ajtón mennyekbe. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak, melyik ajtón mennyekbe. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak én, melyik ajtón mennyekbe. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak. Az emberek megnéznek, hogy az Isten a pénz lett, sorban nyílnak a bankok, és az jelenti a rangot, hogy mennyire állat az autód, mekkora mellő a rőd, és hogy meddig bírod feltekerni a kocsiban a hangerőt.